Sziasztok! Mai vendégünk Havancsák Gyula grafikus, és nem mellesleg zenész is. Köszöntelek! Szia! Akkor arra kérlek, hogy egy kis bemutatkozást ejtsük meg így a legelején. 1977. február 27-én Szolnokon születtem. Turkevén telt a gyerekkorom. Egészen a gimnázium végéig ott rajzoltam 2 éves koromtól 20 éves koromig, mivel édesanyám dekoratőr volt, és például édesapám zenész, így ez a 2 dolog elég jól kapcsolódott össze az életembe. Felvettek Egerbe egy 2 éves sulira, ami igazából egy művészeti oktatást nyújtott. Ezen belül is én próbáltam mindenféleképpen a komputergrafika irányába tolódni. Az volt alkalmazott grafika is, de ők inkább manuális dolgokkal foglalkoztak, míg én próbáltam mindenképp a digitálisra átállni. Ezt a 2 évet azt hiszem, hogy elég erősen meg is toltam, rengeteg munkám készült manuálisak is, kiállításaink is voltak, elkeveredtem a játékfejlesztés felé, és közben folyamatosan én másodállásban így a munkám mellett éjszaka készítettem a borítókat. Már gyerekkoromban is ábrándoztam erről, és sőt emlékszem, hogy voltak olyan lapszámok a Metal Hammerben, ahol kifejezetten foglalkoztak sok oldalon át borítófestőkkel. Persze ez az álom ez megvolt, referenciákat készítettem magamnak, illetve megpróbáltam 1-2 ilyen előadót feltérképezni. Mivel zenéltem is, az Árnyak zenekarban játszottam még 1996 környékén, 7, nem nagyon tudom pontosan, de akkor is már úgy próbálkoztam összerakni CD borítókat a suli alatt néhány magyar bandának. Ilyen volt az Evensong, az egyik, akiket nagyon imádtam annó, ők egy Békés Csabi brigád voltak, és nekik például külföldi kiadójuk volt, ami Magyarországon annó még nagyobb szónak számított. Úgyhogy nekik a suli alatt elvállaltam a borítójukat, küldögettem képregény töredékeket, meg mindenféle munkát, amit készítettem, például Uzseka Norbinak a Hammerbe, vele úgy levelezgettem. És amikor felköltöztem Pestre az iskola elvégzése után, akkor Norbi keresett meg, hogy lenne egy Ossian borító, van egy albumcím, és mindenki meg van lőve, senki nem tudja, hogy mit lehetne készíteni hozzá, milyen borítóval lehetne ezt kihozni. Ehhez én azt hiszem, hogy készítettem vagy 3 különböző ilyen vázlatot, és akkor szokás szerint jön a válasz, akkor mind a 3-at gyúrjuk össze egybe. Everybody got that album, Feast? They must have, because it sold a shitload of records, and we're very happy about that. Where's Gayula? Is Gayula in here? Put your hand up, Gayula. Where are you? Can't see you. Ezután volt az, hogy a Nile-től fel tudtam venni a kapcsolatot. Volt már 4-5-6 olyan referencia munkám, amit mondjuk meg tudtam Jeff Watersnek mutatni. Megkerestem őt e-mailben. Ekkor persze a pályakezdő voltam, felajánlottam ingyenesen minden szolgálatomat. Azt hiszem, hogy majdnem egy évig dolgoztunk a borítón, de úgy, hogy én folyamatosan küldögettem neki képeket, amiket úgy rá hasraütésre készítettem. Illetve voltak dalszövegek is, amiket ő átdobott, és akkor ahhoz próbáltam valami illusztrációt készíteni. Úgyhogy végülis a mérföldkő ez volt az All For You lemezborító. Ez egy ilyen egészen gazdagon illusztrált CD borító volt. Szerencsére ez egy olyan jó együttműködést hozott Jeff-fel, hogy máig készítem a borítóikat. És utána még volt 1-2 köröm, amikor több bandának elküldtem még több referencia munkát, hogy hát ha lesz valami, de a lényeg az, hogy ezek hozták az újabb és újabb melókat innentől. Utána itt a Destruction, utána itt a Gravedigger, és ezek már tényleg olyan kaliberű bandák, akiket rengeteg más banda is esetleg hallgat, megnézi a bookletben a nevet, ki készítette, és akkor innentől nagyon könnyen ők találtak meg. És aztán elkezdtek csörgedezni befelé. Először azt hiszem a Locomotive Records-al, az Inside Out-tól kezdve mindenkivel levelezgettem, és mondom, hogy elkezdtek itt csörgedezni a melók. Például Glenn Hughesnak is tudtam készíteni egy képet. És aztán úgy emlékszem, hogy utána már jöttek megkeresések az AFM-től, mint a Destruction, Inventor of Evil borítója. Hazai szintéről szinte az összes nagy banda, Pokolgép, Omen, Moby Dick, Akela, Nevergreen, Sir Bliss, Nemesis. Nemzetközi szintéről dolgoztam a svéd Nightingale-nek, Stratovariusnak, amerikai Jungle Ratnak, ugyancsak svéd Memory Gardennek, a Feröeri Tűrnek, a svéd Sterphausnak, az orosz Arkonának, és még ezen kívül egyébként rengeteg kisebb-nagyobb bandának.
illetve a most felsorolt zenekarok újabb és újabb megbízásai is mindig utolértek, vagyis évről évre 2-3 éves periódusokat ismételgetve. Könyvborítókat készítettem Lovecraft gyűjteményes kötethez, Anne Rice regényekhez, Arthur C. Clarke űrodüsszejájához, illetve készítettem Len kötetborítókat, Edgar Allan Poe kötetekhez borítókat, úgyhogy rengeteg személyes kedvenc írómhoz is tudtam valamilyen illusztrációt vagy full könyvborítót létrehozni. Az az igazság, hogy szinte majdnem minden képre nagyon jól vissza tudok emlékezni, arra is, amikor éppen készítem, pedig ezek elég részletes és néha lassú, néha gyorsabb folyamatok. De például itt, amit bakelitből meg tudok mutatni, ami úgy kivált kép tetszik, most a legutóbbi Gravedigger az, ami az egyik ilyen kedvencem. Mondjuk egy igen old school borító készült. De például itt volt, nem vita, de itt azt hiszem volt ilyen konstruktív beszélgetés rengeteg, hogy hogyan készítsünk el egy olyan borítót, amin egy lovaskocsi szállít koporsót és a halál vezeti. Itt már alapból meg voltam azzal lőve, mert hát például Krisz is azt szerette volna, hogyha kicsit ilyen félprofil oldalas kép, amikor a legtöbb felületet látjuk az egész kompozícióból, az egész járműből, viszont King Diamond ezt az Abigail borítón már nagyon régen elsütött, és azóta is legalább 4-5 borítót láttam, ami így készült el, ezért voltam úgy, hogy jobb, ha szemből van, illetve hogyha ránk támad a halál, mert el akar vinni, vagy nem tudom milyen okból, de felénk jön, akkor azért még mindig zordabb az, hogyha szemből látjuk. Illetve még a pokol kapuját kellett elkészíteni, azt meg minimálisan piciben a háttérbe el tudtam bújtatni. Szerencsére elégedettek is voltak vele. A másik, amit nagyon szeretek, a Day of Reckoning a Destruction-től. Ez különösen kedvenc borítóm. Ez az úgy indult ez a meló, mivel Schmier eléggé részletgazdag borítókat rendelt tőlem, mint ahogy egy ilyen Archimboldo kompozíciót látunk itt a Devolution-nél, ahol a koponya meg az apró elemek mind jól láthatóak. Na ezután jött az, hogy most egy nagyon egyszerű borítót fogunk készíteni, legyen rajta egy szem, tükröződjön benne a világ vége, a háttérben látszanak a keselyük, legyen rajta féreg, döglégy, pusztulás. Úgyhogy az egyik legnehezebb meló ez volt szerintem. Persze nem mondom, hogy vért izzadtam, mert nagy kedvel készítettem az egész képet. De ez összességében nagyon szimpatikus nekem, ráadásul Baphomet, ahogy ránk mutat, hogy férgek vagyunk és gyíkok, ez különösebben megdobogtatta a szívemet, azt hiszem. Ez ugye egy kedves kép, mint ahogy a feláldozott kígyó, illetve a belsejében van egy számomra nagyon szimpatikus dupla oldal. Distraction-nél például úgy készítek borítókat, hogy Schmier megrendel a frontképet, Skype-on rengeteget birkozunk, meg ötletelünk, elkészül a front, végig kíséri a munkafolyamatot, aztán a belső képekre meg azt mondja, hogy ezt csak annyit akarok. És itt egy tripla parazitát látunk, ahogy már egy fél holt embernek a szemgolyójában van egy parazita, amiben egy másik bele nyomja a tojócsövét, úgyhogy még abban is lesz egy másik. Mindenki kiveszi a részét a pusztításból. A Tyrnek a Valkyria borítója még egy kedves számomra, azt hiszem ez is elég részletes lett. Itt összesen annyi vekengés volt a zenekarra, hogy én például a kicsit klasszikus Valkyria ábrázolást próbáltam erőltetni, ahol sisak van, kis szárnyacskák, na ők ebből nem kértek, úgyhogy ezek lekerültek, de így is működik a kép, és ők kifejezetten azt akarták, hogy a nőiességgel sugározzon át a Valkyrnek. Úgyhogy ezzel a lebegéssel valamennyire sikerült megteremteni azt, hogy ő nem csak egy hullarabló, aki ott áll, hanem valóban egy túlvilágít lény.
Akkor a Memory Garden-t is szeretem, szerencsére ebből pont van bakelit. Ezeket kedvelem. Ez a tavaly jelent meg ez a kiadvány. Itt mondjuk fotókat használtam, kimentem még nagyon régen a Kerepesi temetőbe, millió fotót készítettem. Annihilator Feast, ez is nagyon kedves nekem, két ok miatt is. Egyrészt a dupla, pont nem ez, hanem a CD kiadvány, és a klasszikus dalokat, amiket én annól is nagyon szerettem, és a új dalokat, amik klasszikusok lettek a szememben azóta, ezeket újra vették. Úgyhogy valamennyire bele tudtam folyni a saját kis történelmemben, mert hogy tényleg a fiatal koromat végigkísérte a Neverland album, az Alice in Hell, meg a Refresh Demon, meg a többi. Ezekre úgy különösebben azt kell mondjam, hogy tudok büszke lenni. Nem minden képemre vagyok, de ezeket szeretem. Ebben az évben szaladt meg nagyon a póló tervezés. Hát nagyjából úgy indult, hogy kaptam e-mailt Mille Petrózától, hogy szeretnek Ritter pólókat megnézni, hogy én miket tudnék passzintani hozzá. Ahogy látom, nekik például az a technikájuk, hogy mindig más grafikussal dolgoznak, lehetőleg minél változatosabb artworkök készülnek nekik. 2 pólótervet küldtem át neki, volt ez az egyik, a másik pedig egy ilyen Pazuzu démon. Aztán ebből boros címke is lett. Ennek nagyon örültem egyébként, mert gyerekkoromban elég meghatározó volt a Creator is az életemben, azt hiszem. Persze azért jobban tetszik ez a másik kép. Itt mondjuk egy partraszállást látunk, ahogy a démon körbejár, összeszedi a vízi aknákat, aztán behaingálja a városba. Vannak kedvencek, például egy Akela borító, ami a főnök szerint nem passzol lemezhez, nekem ezt tetszik legjobban, megfelelően ordinári, és szerintem benne van minden, aminek benne kell lenni. A másik, amit máig nagyon szeretem, a Tírnek nem a legutóbbi, az előtti borítója. Ez mondjuk ez úgy készült Photoshopban, hogy itt viszont nem használtam semmi referenciát, csak fejből megrajzoltam 2 este alatt, festettem pontosabban. Gravedigger úgy szintén teljesen kézi, itt sem használtam semmi mást. És a legutóbbi Annihilator kiadvány, itt mondjuk én vagyok rajta, benzin gondolom kifogyott, áll a utca közepén az autó, és az utolsó golyóval, vagy legalábbis az utolsó néhánnyal éppen a szájába lő. Csak azt hiszem, hogy a német piac miatt nem vállalták be, hogy ne legyen már olyan ember a képen, aki éppen öngyilkosságra buzdít, bár nem tudom, hogy miért buzdítás, de nem mert belemenni a terjesztő sem, így maradt egy megijedt figura. Az eredeti az jobb volt szerintem. Itt neki van rakva a legutóbbi 2, az Arcona borítót is nagyon szeretem. Igen, dekoratív arca lett a lánynak is. Mondjuk itt például abszolút meg volt adva minden, hogy mit kérnek a képre. Az már, hogy valósítom meg, az már igazából rám hárult, de elégedettek voltak vele. Amikor úgy éreztem, hogy nekem gitár kell, akkor egyik családtagtól kaptam egy ilyen elégetni való kis akusztikus gitárt, ami tényleg műanyag gondjai voltak, meg minden. De akkor éred be, hogy na, akkor gitároznom kell, akkor Fatertől visszakérettem, mert valamelyik haverjának kölcsönadta a basszusgitárját, az visszakerült hozzám, illetve szerzett egy kis akusztikus gitárt is, azt persze lefestettem minden nap, másik színre. És akkor onnantól elkezdődött a rengeteg gyakorlás, zenélés, és konkrétan persze így a rockzene az, aminek hatására ugye elkezdtem zenélni, szó se róla. Például az egyik borító miután elkészült, akkor Jeff így elküldte nekem. Nagyjából egy gitárért készült el a kép, aminek
azért rendkívül örültem, ezt nem hittem volna, amikor meg egy színháborítjuk, vagy klippet néztük, például Szíjas Komámmal, hogy nekem majd, hogy nem egy hasonló gitár lesz. Az Epiphone gyerekkori magamnak szívesen megmutattam volna. Milyen hatások értek? Emlékszem, hogy jött a Bill Filter, a Pantera, a Danzig, a Megadeth, és akkor hát ezeket automatikusan az ember próbálta leszedni, tanulgatni. Zenekarokat alapítottunk, és akkor egyszer csak azt vettem észre, hogy megint másik bandában, zenéleg megint másikban. De ez még nagyon régen, szerintem már 10 éve kiforrt bennem, hogy én már szeretnék saját dolgokat összehozni, úgyhogy rengeteg zenét is megírtam. Egyébként én nem vagyok gitáros, ezt már most így elmondanám, csak szeretek zenét írni gitáron. Basszusgitárosként nevelkedtem, és most is ezt a hangszert nyűvöm legtöbbet. Például ez a basszusgitár a kedvenc hangszerem, akárhogy is nézzük, ezt Kovács Hanyi bácsi készítette, úgyhogy kőris, juhar, rózsafa, más nem is kell tudni mondani, 6,5 kg, és hosszú hangja van. Már 7. éve a Bornholm zenekarban játszom. 2013-ban toltunk le egy Európa turnét az Exdeo-val, az Arkonával, a Tirfinggel, egy Pagan Fest koncert sorozat keretében. Játszottunk sok fesztiválon, nyári nagy fesztiválokon, mint a Beastivál, vagy a dániai Copenhagen. Aztán azóta felvettük az új lemezt is. Idei évi fellépésünk a Ragnarök Fesztiválon lesz Németországban, illetve évvégére vannak még bulik betervezve, aztán meglátjuk, hogy mit hoz az év. Azon egy kérdés maradt hátra, hogy mik a terveid és álmaid a jövőre nézve. A 2015-ös évet szeretném azért a munkákkal is erősen megnyomni, minél több, minél jobb képet szeretnék összerakni könyvekhez, CD-khez. Illetve most tartok ott, hogy ha minden jól megy, akkor ebbe az évben össze tudom hozni azt, hogy egy artbookot is le tudjak gyártani. Ez már nagyjából összeállt. A haditerv az, hogy a kedvenc képeimet szerintem egy olyan 110 oldalon be tudom mutatni. Ezt meglátom, hogy fog összejönni, de erre az évre ezt nagyon beterveztem, illetve a saját zenéket is írtam rengeteget, azt is szeretném felvenni. Az fel is fog emészteni teljesen erre az évre engem. Mit üzenek? Azt üzenem, hogy vásároljanak minél több CD-t, hallgassanak minél több zenét, mert ha minél kevesebbet hallgatnak, a később annál kevesebbet fognak. A zene pedig lelki eredetű, lélekvigasztaló, belső utazáshoz rendkívül megfelelő útitárs. Maradjanak motiváltak, és nézzenek minél több Impact Channelt.